A kalózok szigete. Két szegény halász élt a tengerparton, Arnold az egér és Jonathan a medve. Egy napon öreg vitorlásokkal szörnyű viharba kerültek. A forgószél hajóstól megragadta és fölemelte őket a levegőbe. Két napig lebegtek ég és föld, élet és halál között. Közben a forgószél tölcsér több ezer kilométert száguldott. Messze délen az óceán fölött elfogyott az ereje, és újra vízre tette a kis halászhajót. Ám csoda történt, a hajó és a legénysége is épségben megúszta a kalandot. Még a vitorla sem szakadt el. Egy baj volt, az egér is, a medve is rettentően éhes és szomjas volt. Találomra dél felé hajóztak tovább, reménykedve, hogy hamarosan partot érnek valahol. Végül egy szigeten kötöttek ki, ahol forrást is találtak, meg gyümölcsfákat, hatalmas érett gyümölcsökkel. Arnold is, Jonathan is jobban érezték magát, mint otthon, az ord északi tengerparton. Kellemesen enyhe volt az éghajlat, úgy döntöttek, örökre itt maradnak. Néhány nappal később megkerülték a szigetet, és a túloldalán különös látvány tárult a szemük elé. A tengerből sok kicsi henger vagy kúp alakú sziklasziget emelkedett ki. Az egyiken még kunyhók is voltak. A sziget aljába ajtó volt vágva, de a kunyhók lakatlanak tűntek. Talán kalózok rejtek helyül szolgáltak. A medve és az egér átkutatták a szigetet, de nem találtak semmit. Az összes kunyhó összes szobája üres volt, csak pókhálóból volt több, mint elegendő. Mindez őket cseppet sem zavarta, gyakran hajóztak át a kalózok szigetére. Később egy időre be is költöztek a kunyhóba. Három évig éltek csöndes boldogságban és elégedettségben ezen a napfényes helyen. Ám egy napon, amikor éppen a nyílt tengeren hajóztak, újra forgószél kerekedett, és visszavitte őket pontosan oda, ahol régebben laktak. És most újra szegény halászok, akik abban reménykednek, hogy majd csak jön egy forgószél, amely elrepíti őket a kalózok szigetére. Vége a mesének. Álmodjatok szépet, gyerekek!